8-10 perc múlva én benn lennék Nyírcsaholyon, és azt szeretném érdeklődni, hogy tudnánk személyesen tanácskozni? Persze, persze, persze. Szoktál ilyen személyes tanácskozókat vállalni? Persze, hát és azt... hol vagyok. Aha. Úgyis befele kormoltam. Kormoltál most? Nem tudom, hogy legalább kávát is, hogy megcsináltam. Aha, figyelj csak, az lenne itt, most nyertünk egy projektet itt, hogy tudod, itt van a kisbolt elvileg, nem jut eszembe melyik itt a falun, a izé mellett van. Igen. Most ott megnyertük a bontási munkálatokat. És azt szeretném kérdezni, hogy én helyi vállalkozót keresnék, vagy olyan embert, aki esetleg megbízható, hogy tudnál-e nekem ebbe segíteni? Persze, hát itt elvállalom, megbeszéljünk, mi van, hány... Megdumáljunk, figyelj, megbeszéljünk, átrágjunk, lepapírozzunk, és akkor igazság szerint lebontsunk. Ha részletekről ez működik. Figyelj, esetleg tudnál hozni magaddal most egy kalapácsot? Hogy megkocogtassuk a bejárati ajtót? Persze. Jó, mennyi idő lenne neked, még ide jönnél a bolthoz? Én nekem a tuti hol, a régi? A régi hő. Ahol? Jó, létszi ezt a tesómat, ezt ne légy szíves, mert itt a többi kollega előtt tudod, így, ez így nem jó. Ne legyünk tesók, hanem inkább maradjon ez az alkalmazotti viszony, jó? Jó, oké. Nagyon szépen köszönöm, öcskös. Na figyelj, akkor tudnál hozni akkor egy samut magaddal, vagy meg egy stílfűrészt? Stílfűrészem nincsen. Stílfűrész. Pajszer esetleg? Kézifűrészem van. A kézifűrész is jó, hogy az igerendát elvágjuk. Oké. Jó, akkor mennyi idő még itt vagy? 5 perc ott vagyok. Jó, akkor